Sziasztok, én Balázs vagyok, és most egy Kínából rendeltem ezt a, műtakonyt. Az volt rá, hogy intelligens gyurma, de műtakony amúgy. Szóval ki is bontom, várjatok egy másodpercet. Csavarós a teteje. Szedjük is ki a lámpát, amivel meg lehet világítani. Hát elég nehezen lehet kiszedni. Várjál, kiszedem. Mindjárt jövök. Amúgy ezt AliExpress-en rendeltem. AliExpress. És ott beírod, hogy intelligent, vagy hát angolul kell beírni plastikén. Intelligens plastikén. Intelligens gyurma. De ez ilyen trutymó. Bocsánat, hogy nem bírom beállítani a képet, csak le kell szedni ezt a trutyit róla. Mindjárt le is szedem. Már is megvan, csak még egy kicsi idő. Ugye az intelligens gyurma Auchanba, Tesco-ba lehet kapni, de most kipróbáltam ezt a műtakony félét. Van Skarabeusz, mindenféle ilyesmi. Színváltós, meg ilyesmik. Na, szóval itt van ez a gyurma, kiszedtem a lámpát. Szóval ez így világít, és megbírom világítani. Akkor világít. Megvilágítom most az egészet. Nézzétek meg. Világít. Látjátok? Fehér a gyurma, és ha megvilágítom, akkor neonzöld lesz. Ki is szedem a dobozából. Várjatok. Ki is szedtem a dobozából. Hát ez nem egy intelligens gyurma, ahogy mondtam, hanem ilyen műtakonyféle. Hát igen, szóval Kínából rendeltem. Azt hiszem 900-800 forint egy ilyen. Szóval, ja, van hozzá lámpa is. Úgyhogy használjátok. Sziasztok, én Balázs voltam.